Örülünk neki, hogy a könyvtárosok dolgozószobája úgy tűnik, hogy egyre népszerűbb. Most természetesen ilyen rekordlétszámú látogatottságot nem szoktunk elérni, amikor a Budai Várban tartjuk ezeket a beszélgetéseket, de azért azt látjuk, hogy az OSK YouTube csatornájára feltöltött felvételek utólag nagyon szép megtekintésszámot érnek el egy-egy téma. A mostani dolgozószoba már a 27. a sorban, a második évadban járunk, és egész nyár elejéig fogjuk folytatni ezt az évadot, és a mai alkalommal a Pemex kérésére kifejezetten a kis települési kiskönyvtárakkal szeretnénk foglalkozni, ezért a meghívott vendégeink is kis települési könyvtárakból érkeztek hozzánk. Köszöntöm Adrián Renáta, igen, gyere mégiscsak, jó? Kérlek. Igen. És Nógrádi Névi Krisztina könyvtárosokat Kiszomborról, Hajzler Lászlóné intézményvezető helyettest Bükkről, és Szabó Gerda könyvtárvezető Gyömrőről. Hát bele is vágnánk a kérdésekbe, hogy ne húzzuk sokáig az időt. Általában az szokott lenni a forgatókönyv, hogy vannak előre meghatározott, irányított kérdések, ezt megkapták a résztvevők, úgyhogy ennek mentén fogunk haladni. A legvégén természetesen a közönség is kérdezhet bátran, úgyhogy ha van valakinek kérdése, azt nyugodtan felteheti majd a beszélgető partnereknek. A mostani kérdéseket egy kicsit csoportosítottam. Először is a kistelepülési könyvtáraknál azt hiszem, hogy nagyon sok olyan társadalmi, gazdasági hatás van, ami miatt elég komolyan el kell gondolkodni a könyvtárnak, a települési könyvtárnak a saját szerepéről. Hogy látjátok, hogy milyen szerepe van manapság egy kis könyvtárnak a helyi közösség életében? Mi az elvárás a lakosság, illetve a fenntartó részéről az intézmények felé, és hogyan változott ennek tükrében a település és a könyvtár feladata az elmúlt években? Ki szeretné kezdeni? Jó leszek az első, bár nem nagyon szeretem, bár igaz, vizsgázni is mindig elsőnek mentem, hogy hamar túl legyek rajta. Bükkről jöttem, Vas megyéből, elég hosszan utaztunk ide, hogy ide érjünk. Egy nagyon kis településről, egy kisvárosból, amelyiknek lakossága közel 3700 lakosú, és elsősorban fürdővárosáról ismert a település, Bükkfürdőről, így hát a közönségünk is egy picit nagyobb. Egy integrált intézménynek vagyok az intézmény vezető helyettese, de leginkább a könyvtárosa. 2009 óta dolgozom ebben az intézményben. Én azt gondolom, hogy, és mivel egy integrált intézmény vagyunk, a kiskönyvtárunk kicsi, ez egy viszonylag jó döntés volt annak idején, hogy ezt az intézményt a sporttal, a művelődési házzal és a könyvtárral integrálták, hiszen mi is törekedünk könyvtárként arra, hogy nyitottak legyünk, és nagyon sokszor kicsi a helyünk erre. Viszont mivel egy nagy anyaintézménynek vagyunk a része, azt lehet mondani, hogy nyitottak vagyunk. Hogyha sokan jönnek egy rendezvényre, van egy színháztermünk, de valószínű, hogy más helyen is így van. Amit tudni kell még rólunk, hogy mi nyilvános könyvtár vagyunk, tehát nem KSZR könyvtár, így hát leginkább az önkormányzatunk támogatására van szükség ahhoz, hogy működni tudjunk, és azt kell mondanom, hogy egy nagyon kultúrabarát, egy nagyon könyvtárbarát önkormányzatunk van, és én ezt tapasztalom 2009 óta, hiszen azóta is folyamatosan biztosítják a működésünket, az állománybeszerzéstől kezdve az olvasás népszerűsítő rendezvényekig. Úgyhogy én azt gondolom, hogy központi helyet foglalunk el a településen, az integrált intézmény részeként. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Gyömrőről érkeztünk, mi vagyunk az a kis könyvtár, ami igazából ott a felső határon működik, hiszen tulajdonképpen egy 20 000 fős lakosú városról beszélünk, ami egy ilyen kisváros jellegű város, és azt tudni kell, hogy a Budapest közelsége miatt a legtöbb lakos az Budapesten dolgozik, ideje nagy részét ott tölti. Ennek ellenére nagyon sok kis, jól működő közösség van a városban.
És mi pontosan ezekhez a közösségekhez tudunk kapcsolódni úgy, hogy egy találkozási pont vagyunk, ahol jelen lehetnek, ahova a rendezvényeiket szervezhetik, és ahol mi közösen gondolkodva közös kulturális rendezvényeket hozhatunk létre ezekkel a közösségekkel. Legyen szó az Idősebb Pál Mihály baráti körről, a Rákóczi Szövetségnek a helyi szervezetéről, a nyugdíjas klubról, vagy a helyi értéktárról. Sőt, van olyan közösségünk is, amik már a könyvtár berkein belül kovácsolódtak össze. Igazából több mint egy évtizede működik már a beszédművelő kör, melynek vezetője egy nyugdíjas pedagógus, és ők 2 hetente találkoznak a könyvtárban, tartják meg a rendkívül remek jó hangulatban az üléseiket, és közben anyanyelvi feladatokat oldanak meg. A másik szintén az olvasóink által szervezett és működtetett kör a könyvklubunk, tehát ezt teljesen az olvasók szervezték. Ők is ott 2 éve most már ott tartják a havi rendszerességgel a találkozóikat, és mind a 2 közösségről tudni kell azt is, hogy nem csak ilyenkor vannak jelen és vannak együtt, hanem szerveznek színházlátogatást, különböző rendezvényeknek a látogatását. A könyvtár, mint harmadik hely, vagy a város nappalia elképzelés, azt gondolom, hogy könyvtárunkban ez nagyon jól működik. Karácsonykor a legnagyobb, de hát az se egy nagy előadói térbe kiterítettük a nagy szőnyegünket, ott volt a fotel, ott volt a kanapé, a feldíszített karácsonyfa, tényleg mint egy nappali, és hát megjelennek ilyen olvasói kérések, hogy az előtérbe szükség volna egy tükörre, melyet éppen most fogunk majd fölhelyezni. Hát minden jóra való előszobában ugye van egy tükör, tehát, hogy teljesen családias hangulat és barátságos könyvtárként működünk. Ez nagyon fontos volt, mi 5 évvel ezelőtt költöztünk az új helyre. Előtte egy sokkal kisebb térben voltunk jelen, ahol ez volt a legfontosabb jellegzetessége, volt egy kérdőíves felmérés, és az olvasóink mindezt mondták, és mi nagyon reménykedtünk abban, hogy ezt a jelleget sikerül megtartanunk, és ezt úgy gondolom, hogy valóban így van, és sikerült is. A sok közösségen kívül az intézmény részéről, fenntartó részéről tulajdonképpen 3 alappillérje van a városnak, akik a kultúráért felelősek, és akik a kulturális életet szervezik. A Hankó István Művészeti Központ, a Gyömrői Tájház és ugye a Városi Könyvtár Gyömrő. A városvezetés elvei alapján a művészeti központ látja el a szórakozás, a kikapcsolódás, nagyon régi színháztörténeti hagyományok vannak, színjátszó körök vannak, akiknek előadásaik szoktak lenni, és ami klasszikus értelemben vett mondjuk kulturális élet, a Gyömrői Tájház és a Városi Könyvtár az, ami ezt a feladatot ellátja a településen, történelmi, irodalmi előadásokkal, írólvasó találkozókkal, kiállításokkal. Amit még gondolnék elmondani, hogy a vezetőként és könyvtárosként is nagyon fontosnak tartom, hogy a könyvtár az olvasókért és a városért van. Tehát az ő szempontjaik, az ő elvárásaik, a lakosoknak az igényei az, ami meghatározza az állomány szervezését, a rendezvényeknek a különböző előkészítés, milyen rendezvények lesznek, a programoknak. Hogy hogyan kapcsolódunk a településsel, én azt gondolom, hogy mindenhol tudunk kapcsolódni a település különböző életterületeihez, és ahonnan érkezik kérés, akkor ott mi jelen is vagyunk. Legyen szó kitelepülésről egy gyereknapra, a Tökfesztiválra, Lecsó Fesztiválra, országos Rákóczi napokra, könyvekkel, az alkalomra készült, akár helytörténeti játékokkal és kiállításokkal készülünk. Éppen idén az egyik ilyen legnagyobb kitelepülésünk, az most volt nemrégiben az Eskütéri Baráti Kör, aki szervezi a főzőversenyt, immáron a 20. jubileumi főzőverseny volt, és itt is készültünk egy nagyobb kiállítással, interjúk készültek, kulisszatitkokat, rengeteg képet osztottunk meg, és relikviákat lehetett látni, és mi is indultunk egy főző csapattal, mint könyvtár, és az volt a különlegessége és a legszebb a délelőttben, hogy nem csak a jelenlegi kollégáink, hanem a volt kollégáink is eljöttek hozzánk, és egy nagyon szép délelőttöt töltöttünk együtt.
Én is nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Mi egy picit azt hiszem kilógunk a sorból, mint most kiderült. Ugyanis mi 2013 óta a KSR tagjai vagyunk. Kiszomborról jöttünk, kolléganőmmel, Adrián Renátával, ugye Makó és Szeged között helyezkedünk el. A könyvtárunk már 1963 óta, vagy pontosabban 63 óta áll, és gyakorlatilag azóta látja el a falu kulturális tevékenységét. Azt mi elmondhatjuk nálunk, miután az önkormányzathoz tartozunk, hogy maga a művelődési ház és a könyvtár ugye külön álló. Természetesen vannak nekünk is olyan közös rendezvényeink, amiket ugye együtt tartunk meg. Azt mindenképpen szeretném elmondani, hogy nekünk van egy olyan örökségünk is, hiszen Kiszombornak nagyon sok műemléke van. Volt egy nemesi család, aki ugye megvásárolta még annó a településünket, és mi is egy műemléki épületben helyezkedünk el, és található meg a könyvtárunk. Mi ebből nagyon sokat profitálunk is gyakorlatilag, és nagyon szépen felújított könyvtára van Kiszombornak, mi azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon nagy dolog. A fenntartóval nekünk is nagyon jó a kapcsolatunk, mi nekünk az a nagyon-nagyon nagy szerencsénk, ugye a KSR-nek köszönhetően, hogy mi a Somogyi Könyvtártól is hatalmas nagy segítséget kapunk, úgyhogy ő nekik nagyon köszönjük. És a fenntartónk, és mindig olyan fenntartónk volt, ami nagy szerencse, akik támogatják a kultúrát, akik fontosnak érzik. Gyakorlatilag 2015-ben megújult az intézményünk, fel lett újítva, gyönyörű új bútoraink vannak, és most ugye a könyvtári kihívásnak köszönhetően még mindig tudtunk költeni, és nagyon sokat fejleszteni a könyvtárunkon, tehát elmondhatjuk, hogy egy nagyon-nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, attól függetlenül, hogy tudom, hogy másoknak sajnos nem ilyen könnyű a mindennapjaik. Nálunk is nagyon-nagyon sok program van, mind ugye, amit a Somogyi Könyvtár támogat, illetve amit az önkormányzat is, hiszen ők is infrastruktúrál könyvvásárlásra, folyóiratbeszerzésre gyakorlatilag mindenben támogat minket, tehát egy nagyon-nagyon jó helyzetünk van. Nem tudom, kolléganő, szeretnéd még? Csak egy szót, amíg én is köszöntök mindenkit szeretettel. Végül is elmondott a kolléganőm mindent. Annyit szeretnék elmondani, csatlakozni hozzád, hogy valóban mi is úgy vagyunk a lakosainkkal, hogy tényleg őértük vagyunk, őértük van a könyvtárunk, a piciktől a legnagyobbakig, a legidősebbekig, úgyhogy és amit elmondott a kolléganőm, hogy valóban szerencsés helyzetben vagyunk, hogy az önkormányzat tényleg teljes mértékben támogat minket, bár a Somogyi Könyvtárral, ugye a KSR révén még szerencsésebbek vagyunk. Nagyon szépen köszönöm az első kérdésre adott válaszaitokat. Számomra az hangosodott ki ezekből a válaszokból, hogy igazából a szerepeteket úgy találjátok meg, ami szolgáltatásként is már lecsapódik, hogy a közösségeknek helyt adni, velük kapcsolatot tartani, kicsit életben tartani egymást, a közösség és a könyvtár kölcsönösen, illetve ehhez kötődően a programokon való részvétel. Úgyhogy rámennénk a következő kérdéscsomag, igazából a szolgáltatások, amit ilyen módon már érintettetek is. Mik azok a szolgáltatások, amik ugye a lakosság körében tehát érezhetően jó visszahangot kapnak, jók a visszajelzések, és milyen, tehát a programokon kívül is még milyen egyéb szolgáltatásokkal sikerül reagálni a lakossági igények változására, és tudtok-e olyan konkrét példákat említeni, amit itt jó gyakorlatként megosztanátok, és lenne ennek a kérdésnek egy olyan része is, hogy látjátok, hogy mi az, ami viszont eltűnőben van szolgáltatás szinten, amire már nincsen kereslet esetleg, amiknek csökkent a népszerűsége az elmúlt időszakban. Akkor kezdjük mi, ha már nálunk maradt a mikrofon. Hogy mi van eltűnőben, mi ezt azért tapasztaljuk, hogy mondjuk 10 évvel ezelőtt is jóval többen használták a számítógépeinket. Most is van rá lehetőség, de sokkal többen használták napi szinten. Most már azt
tudom mondani, hogy hetente van egy néhány személy csak, aki használja. Nyilván mindenkinek okostelefonja van, mindenféle plusz digitális berendezés vagy eszköz, amivel jön, mert nagyon előfordul persze, hogy beülnek laptoppal, stb. Tehát azt még szintén elő szokott fordulni, de gyakorlatilag mondom, ez a számítógép használat, azért nálunk ez már kiveszőben van. Tehát egy 3600 fős település vagyunk, most már egyre több helyen van otthon is számítógép. Olyan szempontból viszont más feladataink lettek, hiszen az idősek nem tudják kapcsolódni, nem tudják követni ugye ezt a fejlődést. És nagyon sokszor jönnek hozzánk mindenféle online digitális ügyintézéssel. Tehát mi is fénymásolunk, szkennelünk, nyomtatunk, tehát gyakorlatilag nálunk a településen ezt a feladatot csak mi látjuk el. Ez is segítség, hiszen régen az önkormányzatokhoz fordultak, őnekik ez a plusz feladat már egyáltalán nem hiányzik, és ez abszolút a könyvtárnak a feladata lett. Azon kívül, mint ahogy az időseket is, bár nagyon sok esetben azt kell mondjam, hogy a fiatalok sem tudnak jól használni bizonyos eszközöket, és meglepődve szoktuk tapasztalni, hogy nekik is komoly segítség kell sok esetben. Tehát ez a dolog, ez mindenképpen megváltozott, és sokszor a napunknak nagy része ezzel telik el, hogy ilyen feladatokat látunk el, és gyakorlatilag azért ez nem egy könyvtári feladat. Természetesen vannak olvasói, nagyon szeretjük őket, jönnek és kölcsönöznek, de most már ezek a feladatok megoszlanak. Arról nem beszélve, hogy a feladataink most már ugye egyre több foglalkozást kell tartanunk, hiszen tudjuk jól, hogy milyen nehéz a gyerekeket bevonni a könyvtár életében. Az a jó helyzetünk, hogy nekünk ugye van egy óvodánk, egy 5 csoportos óvodánk, egy 8 osztályos általános iskolánk, és nagyon jó a kapcsolatunk a pedagógusokkal. Ez szerintem elengedhetetlen is, hogy ők segítsenek nekünk, mert van a szülőknél körülbelül egy 20%, aki mondjuk ő magától elhozza a gyerekeit. De gyakorlatilag mi nekünk az óvónőkön és a pedagóguson keresztül ismerkednek meg a gyerekek a könyvtárral. Ők hozzák el minden hónapban foglalkozásra, általános iskolában ezt 4. osztályig tudjuk megtenni, mert utána már nagyon-nagyon nehéz őket elvonni az órákról, de az a nagyon jó, hogy minden egyes hónapban jönnek. Mi mindig tartunk nekik foglalkozást, tudnak kölcsönözni, és ugye ez nekik egy nagyon-nagyon nagy plusz, illetve az óvodásoknál is ugyanígy, tehát ott is minden hónapban van egy kis mese, egy kis foglalkozás, mindig készülünk nekik valami kis nekik nyilván a korosztályukhoz kapcsolódóan valami kis fejtörőkkel, kvízekkel, amiket nagyon-nagyon szeretek, sőt már olyan sokszor olyan jól esik ez a visszacsatolás, mikor szólnak az óvónéninek vagy a tanárnéninek, hogy jöjjenek már a könyvtárba, mert már úgy érzik, hogy régen voltak. Tehát abszolút megváltozott az élmény alapú foglalkozások. De a felnőttek körében is ezt tapasztaljuk, hogy sokszor kérdezik, hogy na mikor lesz már valamilyen olyan jellegű előadás, amire el tudnának jönni. A felnőttek leginkább nagyon szeretik az úti élménybeszámolókat, vagy ha valami egészséggel kapcsolatos rendezvényt, vagy valami előadást szervezünk. Nyilván azért ez már azért nehezebb dolog, hiszen valóban vannak olyan ismerősök, vagy olyan személyek, akik ingyen is eljönnek, de hát jól tudjuk, hogy azért a fizetős előadásokból nagyon keveset tudunk sajnos biztosítani. Igen, ez az utóbbi mondat, ezt hozzá tudok csatlakozni, és meg tudjuk érteni ezt mi is. Alapvetően azt gondolom, hogy amit el tudok mondani, az szerintem mindenhol jellemző a szolgáltatások terén. A CD, DVD és kézi könyvállomány az, ami iránt abszolút már nincsen. Saját eszközön az internetet még azt használják, mi is nagyon ritkán vesszük elő azt az egy laptopot, ami ilyen olvasói laptop, inkább már azt is mi használjuk a munkavégzéshez. Alapvetően elmondható, hogy mi arra törekszünk, hogy a minden korosztály számára biztosítsunk programot, minden korosztály megtalálja a számítását nálunk, és nem tudom, hogy vagytok ti vele, de mi azt tapasztaljuk, hogy még 10 évvel ezelőtt még nem volt, hogy megjelentek az apukák a könyvtárakba. Szombati napokon rendszeresen ők látogatják a gyermekükkel a könyvtárat, és volt is egy rendezvényünk, amire megérkeztek az apukák. Ez egy író-olvasó találkozó volt, kisiskolásoknak és óvodásoknak szóló program, és amíg a gyerekek ott leültek és élvezték a foglalkozást, addig az apukák elbókláztak
dolgoztak ott a könyvtárban, levették a foci VB-ről szóló könyvet, majd tovább keresgéltek, és végül leültek társasozni, és ez egy nagyon szép és pozitív visszacsatolás volt arra, hogy tényleg meg tudjuk és feladatunk megtalálni azt, hogy mi az, amivel mindenkit meg tudunk szólítani. Ami nagyon-nagyon népszerű nálunk, és az így történik, kirakjuk a Facebook oldalunkra, hogy készül az esemény, és egy 2-3 óra múlva már be van telve, az a könyvtári babamama játszó. Mi ezt már több éve csináljuk. Gyömrön abban az időben, mikor mi elkezdtük, 270 gyermek született. Tehát mi nem az országos átlagot erősítjük. Nyilván ez most valamennyire már visszább ment ez a születésszám, de még mindig nagyon erős. És abban az időben nem volt a látótérben olyan program, ami ezt a 0-tól 3 éves korosztályt szólítaná meg, és az akkori gyermekkönyvtárosunk, ő óvodapedagógus volt, úgyhogy teljesen profin ezt a mondókás, játékos, éneklős foglalkozást tudta tartani. Ő aztán nyugdíjba vonult, és éppen azon tanakodtunk, hogy ezt hogyan fogjuk megoldani, és akkor jött be egy házaspár hozzám, hogy ők gondolnának ilyen foglalkozást tartani, csak nincs helyszín. Hát ez nagyon szép találkozás volt, és a női párja a házaspárnak, ő az, aki szakember és végzi ezeket a foglalkozásokat, és ami még szép a történetben, hogy a férfi pedig gyermekorvos, és most már a rendelési idejét is úgy alakította ki, hogy a foglalkozás végére odaérkezik, és tanácsokat ad az anyukáknak, és őket lehet bombázni mindenféle kérdésekkel. Aki ebből kinő, őt várjuk a mese délutánunkra. Ez már nagyobbaknak, óvodáskorú gyermekeknek szól. Itt mesélés van, ha van a meséhez kapcsolódó társas játék, például a boribon, akkor azt is játszunk a gyerekekkel, de kézműves foglalkozás, tehát valami alkotás is elvihető tárgy, ez mindenképpen készül ezeken az alkalmakon. Az előadások, író-olvasó találkozók pedig már természetesen további korosztálynak szólnak. Az országos könyvtári napokon kívül több olyan hetünk van, ami nagyon mozgalmas. Ilyen a születés hete. Ez Gyömrön nagy hagyománya van. Most volt a 14., jövőre nagyon készülünk, hiszen jubileumi 15. születés hete lesz majd. Kezdetben ezt anyukák szervezték, és nagyon szépen működött. Az első időkben egy-egy programmal csatlakoztunk csak, viszont a vírus meg a Covid helyzet idején ez visszább húzódott, visszaesett, viszont megkerestük azokat az anyukákat, akik ezt szervezték, akik még ott volt, aktuális volt a kérdéskör, és szívesen csatlakoztak, és velük együtt és egy új csapattal már tavaly neki indultunk újra szervezni ezt a rendezvényt, és ez most májusban is azt gondolom, hogy nagyon sikeres volt. Erre a rendezvényre már nem csak Gyömrőről helybéliek érkeznek, hanem a környékbelül is érkeznek érdeklődők. Az egyik legizgalmasabb napja ennek a rendezvénynek a hétfői nap, amikor ilyen bababőrzét tartunk. Van egy nagyobb előadói terünk és a gyermekkönyvtári rész. A nagyobb előadói térbe szakembereket hívunk meg, gyömrői szakembereket, szoptatás tanácsadás, alvás tanácsadás, étkezési tanácsadás, védőnő, illetve a helyi szolgáltatók jelennek meg, akik például babaváró partikat készítenek, úszásoktatás, babaoktatás, volt nálunk logopédus is, tehát őket lehet megszólítani, velük lehet leülni, beszélgetni, tanácsot kérni, és a gyermekkönyvtári részben pedig már most nem az a helyzet, mint korábban volt, vannak foglalkozások gyermekeknek, ettől függetlenül a könyvtári babamama játszó mindig betelik örömünkre, de rengeteg lehetőség van, zenezuk, zenebölcsi, zengőcske, mindenféle foglalkozás, babamama torna, és ezeknek a bemutató foglalkozása történik a gyerekkönyvtári részben, és nagyon pozitívak a visszajelzések, mert hogy azt mondják a foglalkozás tartók, hogy van, aki itt ismerkedik meg a lehetőséggel. Tehát ebben van igazából az egésznek, azt gondolom, egy nagyon fontos szerepe, hogy az érdeklődőket és a célközönséget összehozni a szervezőkkel. De például most volt egy másik nagyon szép kezdeményezés, a 10 millió fa helyi mozgalomnak a vezetőjével beszéltünk, és a könyvtár előtt volt egy tér, ami eddig ilyen zöld terület volt, azt most beültettük a gyermekekkel együtt, de tényleg hozták a kisgerebjét, kiskapát, és a legkisebb még járni nem
tudott, de már ültetett babák, ott ültették ezeket a növényeket, és a tájházzal közösen együttműködve a tájházban zártuk egy nagyon szép helyszínen, ugye az orgonabokrok alatt tartott foglalkozások, és tényleg kint tartott mesés előadások, kemencében sült alma, és minden volt, és persze, aki eddig nem ismerte a tájházat, megismerhette. Közös babamama séta volt, tehát tényleg igyekeztünk ezt a hetet feltölteni mindenféle programmal, és igyekszünk is a jövőben, de ezt sem egyedül szervezzük, tehát ott vannak a szülők, ott vannak az anyukák, akikkel közösen megbeszéljük mindenki, amit tud a marketingben, a social media megjelenésben, és mindenben egymást segítve tudjuk ezt megvalósítani. Másik 2 olyan hetünk van, ami jelentős és nagyobb jellegű, a mesehét egy tavaszi időszakban, amikor az olvasás lesz a főszerep, az olvasás népszerűsítésé, ekkor az alsósok kerülnek középpontba, az olvasás hetén, ami pedig egy novemberi időszakban van, ott pedig a felsősök és a gimnazisták, azok, akiket megszólítunk. Kiállításokat folyamatosan rendezünk, a Móra könyvkiadónak a kiállításait mindig nagy szeretettel várjuk és fogadjuk, de a Hadtörténeti Intézettel és a múzeummal van szoros együttműködésünk, és a helyi alkotóknak is lehetőséget nyújtunk a bemutatkozásra. Ezekhez a kiállításokhoz felfedező lapokat, foglalkozásokat készítünk, és amikor meghívjuk az osztályokat, hogy tekintsék meg, akkor nem csak a kiállítást tekintik meg, hanem egy mesét, egy ismeretanyagot is kapnak. Van városi szintű versenyünk is, az anyanyelvi vetélkedő, itt 60-70 gyermek szokott vetélkedni, és ez sem egyedül, hanem az említett beszédművelők körrel együtt szervezzük meg. Tehát ők azok, akik ebben a versenyben a mi segítségünk, mint ahogy a Költészet napját is, az is egy nagyobb rendezvény szokott lenni, ők azok, akik ott vannak. Nagyon erős kapcsolatunk van az óvodákkal és az iskolákkal, különösen az elmúlt időszakban, ugyanis a városvezetésnek az ösztönzésére mi 2 hetente találkozunk az óvodavezetőkkel, a bölcsődevezetővel, a szociális központ vezetőjével, a Teleki László Gimnázium alapítványi igazgatóval, a művészeti központ, a tájháznak a vezetője és a gyermek családjóléti szolgálatnak a vezetője, összeülünk 2 hetente. Ezeken a megbeszéléseken polgármester úr mindig jelen van, ha úgy van szükség, akkor a pénzügyi vezető, ha olyan kérdés van, akkor a Városüzemeltető Kft., a jegyzőasszony szokott jelen lenni, illetve meghívott vendégek, például a 10 millió fával is így kerültünk kapcsolatba, hogy ugye megkeresték polgármester urat, és meghívta őt erre a megbeszélésre. Nagyon sokat javította a kommunikáción és az együttműködésen ez, mert folyamatosan halljuk, látjuk egymást, tudunk reagálni a problémákra, és az óvodákkal egyébként is nagyon szoros együttműködésünk van. Most már azon gondolkodtam, éppen pont 10 éve kezdtük el azt, hogy a könyvtári állományból helyezünk ki az óvodákba is állományt. Igazából azt gondolom, hogy az a fontos, hogy a gyerekek találkozzanak a könyvekkel, hogy ez most bent történik a könyvtárban, vagy kint az óvodában, vagy nevelési és oktatási intézményekben, nem ez a lényeg, hanem inkább az, hogy kerüljön az ő kezükbe, és most nyílik a bölcsöde, egy új bölcsöde fog nyílni, és jelezte a bölcsöde vezető, hogy szükség volna oda is könyvekre, már egyrészt mi is, de hát nyilván 10 év az lemaradásban vannak, és hogy feljelezte, hogy esetleg lehetne akkor ez egy program, hogy az óvodák is, ők is kapnak, és akkor az óvoda vezetők így rám néztek, és igazából azt mondták, hogy mi jól vagyunk, köszönjük szépen, van elég könyvünk, hiszen el tudjuk őket látni, és azóta beszéltem a bölcsöde vezetővel is, hogy természetesen ez nem maradnak könyv nélkül az új bölcsödében sem, illetve már megkeresnek a pedagógusok. A nevelési év elején megkerestek bennünket, 2 együttműködési javaslattal is ők maguk teszik fel a javaslatot, hogy mi lenne, hogyha az ő nevelési programjukba beépítenék azt, hogy mi kimegyünk hozzájuk foglalkozást tartani, ők bejönnek hozzánk, és ez nekik benne van a nevelési tervükbe. A másik pedig egy igen nagyszabású rendezvény, vagy nagyszabású program lett, és rengeteg beiratkozót hozott számunkra, az, hogy
zöld óvodai címre pályáznak, és ebbe a könyvtár használatot is beletették, és az óvodai csoportokat megversenyeztették, hogy tulajdonképpen a beiratkozásban és a könyvtár használatban, úgyhogy gyűjtötték a pecséteket, megjelentek, beiratkoztak, és ez teljesen önállóan az óvónők voltak, akik ezekkel a kérésekkel megkerestek bennünket. A Mesevár óvodával és tagintézményeivel már nagyon régóta vagyunk kapcsolatban. Ez 16 óvodai csoportot jelent egyébként, és hozzájuk az egészség hetére ki szoktunk járni, ugye ilyenkor vannak szakemberek, fogász, védőnő, kimegy hozzájuk hangtál, zumba, egyéb foglalkozások, és a mentális egészség is ugye fontos, és ezáltal mi is ki szoktunk menni, tartunk foglalkozást, és természetesen viszünk könyveket. Az elmúlt évben már a másik óvodai kör, a Bóbita és Tagóvodái, ami szintén nagyságrendileg 16 csoportot jelent, hozzájuk is kimentünk, idén pedig már a Bölcsiben is voltunk, tehát ez az utazó könyvtár, ez rendkívül jól működik ebben, és most már kiléptünk a keretekből, nem csak a városon belül utazunk, ugyanis a Teleki emlékévet hirdettünk, és ennek kapcsán jártunk az Állambiztonsági Szolgálati Történeti Levéltárban, 8. osztályos diákokat, őket nagyon nehéz, a felsősöket a legnehezebb megszólítani, azt gondolom. Őket vittük el egy levéltári látogatásra, megnézték a kiállítást, és utána a Teleki per anyag eredeti dokumentumait is megtekinthették, ami egy fantasztikusan nagy élmény volt. Vannak köreink, ezek tudatos szülőworkshop, hangtár, családállítás, női kör, mandalakör, változó, hogy mennyire népszerűek, hogyha valahol szükséges, akkor természetesen belenyúlunk, változtatunk a koncepción, az elképzelésen, hogy sikeresebbé váljanak. Hallgatva a kollégákat, az első tapasztalat az, hogy mindegy, hogy az ország melyik végén élünk, hasonlóak azt gondolom a sikereink és a idézőjelben veszteségeink is, hiszen kezdhetném azzal jó magam is, hogy amit mi is tapasztalunk, a 188 négyzetméteren működő könyvtárban is, hogy mi az, amit egyre kevésbé használnak az olvasóink. És ez a DVD, a videókazetta, amiket már régen, és sajnos a kézikönyvek is, amikhez már kevésbé nyúlnak az olvasóink. Az idei éven mi is már selejteztünk le számítógépeket, mert úgy láttuk, hogy kevésbé van erre szükség, és az, ami régen számítógépes teremként működött, az most a fiataloknak Harry Potter után Szabon Odu lett graffitis fallal, és az ő részükre szóló ifjúsági irodalommal. Tehát változtatunk azon, amiben élünk. 2009-ben, amikor én Bükkre kerültem, akkor ment, mindenki emlékszik rá, Tiop Támop, ebben a lázban égtünk. Egy olyan könyvtárba kerültem oda, ahol barna kartonon voltak állatok képei a falon, fémpolcok voltak. Számomra egy komor hangulatú könyvtár volt. Ma, ha eljönnétek oda, akkor azt látnátok, hogy egy családbarát, színes könyvtár, színes polcokkal, színes babzsákokkal, igazán tényleg a családot hívogató környezetet teremtettünk, és én azt gondolom, hogy a közösségépítéshez, ahhoz, hogy hozzánk eljöjjenek, először ezt a külső környezetet is meg kell teremteni, hogy oda szívesen jöjjek be, hogy oda szívesen kuckozzak be. És a szolgáltatásaink mindenki kölcsönöz, mert nagyon fontos. De kérdés, hogy az állományunkat tudjuk-e úgy építeni, van-e rá keretünk, hogy az olvasóink tényleg szívesen jöjjenek be. Nekem van egy fantasztikus kolléganőm, aki olyan jól tudja követni, hogy mikor melyik könyvnek milyen sorozata, mikor fog megjelenni, hogy az olvasóink azt azonnal készhez kaphassák, és bár nem a sportkönyvek, vagy az olyan történelmi könyvek mennek, szakkönyvek, hanem a lektűr vagy a könnyedirodalmakat, meg a krimiket olvassák, hogy azt mondjuk, hogy igen, ebből van több nálunk a polcon, mert ezt szeretnék a mindennapi rohanó életbe olvasni. Példa, az NK-nál pályáztunk a tavalyi éven, és mi arra pályáztunk, hogy kortárs krimi, bűnügyi regényírókat hívunk meg a könyvtárba, mert úgy gondoltuk, hogy ezeket olvassák szívesen az olvasóink. És akkor ehhez mindjárt én is azt mondom, hogy van olyan programunk, mint az olvasó szemüveg, amit a Támop alatt indítottunk el.
és a mai napig megy, és aminek az egyik lényege az, hogy mi, akik nagyon vidéken élünk, nekünk is legyen lehetőségünk találkozni olyan közismert írókkal, személyekkel, akiket inkább a budapesti környezet láthat a mindennapokban. És az elmúlt években, vagy 30 nevet tudnék felsorolni, aki nálunk járt, és nagy szeretettel és nagy közönséggel fogadtunk. Hogy például Steigerwald Krisztiánnál 250 főre kellett a színháztermet berendeznünk, mert annyira érdekelték. De említhetném Varró Danit, Lackfi Jánost, Müller Pétert, Kont Zsuzsát, és még rengeteg neveket. És most ugye elsősorban felnőtteknek szóló írókat említettem, de hát a gyerekek sem maradnak el. De azt gondolom, hogy az a könyvtár, akinek nem az elsődleges célja, hogy a gyerekeket bevonza a könyvtárba, az jobb, ha becsukja az ajtaját. Tehát mindegyikünknek persze, hogy jó kapcsolata van az óvodával, a bölcsődével, az iskolával. Nem is szabad elengednünk ezt a réteget, mert éppen most végeztünk egy ilyen olvasáskutatást a helyi óvodások között, meséltem a szünetben, vagy hát még mielőtt elkezdődött a program, és a 180 kérdőívből 70-et kaptunk vissza. Melyik az a csoport, aki nem küldte be a kérdőívet? Hát nagy talány nem. Valószínű, hogy azok, akik kevésbé tudnak, vagy jönnek el a könyvtárba. De miért is csináltuk mi ezt az olvasáskutatást? Mert azt tapasztaltuk, hogy amikor nálunk működött az orvosi rendelő, és a mi könyvtárunk ajtaja mindig nyitva van, éppen ezért a nem nyitva tartási időben is fogadjuk mi az olvasóinkat, függetlenül attól, hogy 38,5 órát vagyunk nyitva egy héten, akkor azt tapasztaltuk, hogy a gyerekeket néha a szülők elrángották az ajtó előtt, mint hogyha az ördögtől való lenne a könyvtár. És akkor ugye mi mindig kiszoktunk kiabálni, pedig ez egy jó hely, nyugodtan jöjjenek be. Vagy hogy nem mehetsz be oda, mert ez csak egy könyvtár. Ja, te nem szereted a könyveket, és akkor ez így elindított bennünk, hogy hoppá, vannak ilyen megítélések, akkor mérjük föl. Hát most ennek az olvasáskutatásnak az egyik fő lényege volt, hogy miért nem jár a válaszolóknak a fele az az, hogy időhiány. Mit tudunk kezdeni az időhiánnyal? Erre nagyon szívesen várnám én olyan kis helyen is a választ, hogy ezzel mit tudunk kezdeni, hogyha a szülőknek időhiánya van. Na és akkor ne ebben menjünk bele, mert a szolgáltatásokról beszéltünk. Nekünk 3 dolgozunk a könyvtárban, de nagyon-nagyon megnőtt a social médiában való szereplésünk. Rengeteg időt elvesz az, hogy az új könyvtári honlapra folyamatosan föltöltsük az információkat, hogy minden nap a médián, a YouTube csatornát most kezdtünk el sokkal jobban foglalkozni vele, vagy a Facebook oldalunkat, vagy az Instagram oldalunkat mindig kitegyük, posztoljuk, hogy mennyi mindent csináltunk, mert valahogy nem szerettünk róla beszélni. És közben meg annyi mindent tudunk, és annyi mindent teszünk. A gyerekeket ugyanazt el tudnám mondani, amit ti is mondtatok, mert mindig vannak foglalkozások, éppen tegnap voltak az ovisok, holnap is jönni fognak hozzánk az óvodások, de mi is megyünk az óvodába, tehát hogy ez kölcsönös. Nagyon büszke vagyok most már második éve, hogy a Magyar Kultúra Napján az óvodát és az iskolásokat összehozzuk egy flashmobra, egy közös versszavalással, egy közös énekléssel, egy közös formációval elkészítve. Vagy a Magyar Költészet Napján nem oda vártuk az embereket a könyvtárba, hanem mi mentünk ki. Elmentünk verseket mondani a Sokszínpaddal az óvodába, az idősek otthonába, a fagyizóba, a büfébe, az önkormányzatba. És akkor a jegyzőasszonynak is kedvet támadt verset mondani. Tehát, hogy nyitunk kifele is, nem csak azt várjuk, hogy hozzánk bejöjjenek. És hogy az idősek, és a másik nagyon nagy szerelmem az Arzén és Levendula könyvklub, ami kívülről érkezett kezdeményezés volt, havonta találkozunk a könyvklubban, rengeteget nevetünk, rengeteget sírunk, és sok mindent olvasunk. Mindig kitaláljuk a témát, hogy éppen mit. Tehát, hogy ez annyira összehozza a közösséget. Tehát a szolgáltatásaink mellett igen, tényleg ez a legfontosabb szerepünk, hogy közösséget építsünk, teremtsünk. Persze. Tudom, hogy szorít az idő, csak 2 mondat. Az egyik hozzá csatlakozva, hogy mi már, igaz, hogy kiskönyvtár vagyunk, és nem is olyan nagy a kézikönyvtár készletünk, de mi már kiadjuk.
Tehát nálunk lehet, igen, tehát nálunk lehet kölcsönözni. Nyilván azért odafigyelünk és vigyázunk, hogy olyan illető vigye el, aki tényleg úgy is hozza vissza. A másik pedig szintén ugye a szolgáltatás, viszont nem könyvtári, amit kolléganőm említette, ugye nálunk a Rónai család nagy múltú, és ugye nagyon sok minden kapcsolódik, fűződik hozzájuk. Nekünk feladatunk könyvtárosokként, hogy mi a hozzánk érkező, a Kiszomborra érkező látogatókat, turistákat, mi fölkísérjük a 2019-ben egy padlásból kialakított, gyönyörű, felújított rónai kiállításra, ahol tárlatvezetést tartunk, és ha megnyert a Hagyvigye, felújult a rónai sírkert is, és azt is, oda is mi kísérjük ki a vendégeket, és nyilván ugye mesélünk a rónai család történetéről, kolléganővel együtt felváltva, tehát igen, és még a rotunda is ott van, úgyhogy várunk mindenkit, ez a reklámhelye. Kiszomborra gyertek, találkozhattok velünk, és a gyönyörű a könyvtárunk is, úgyhogy ezt is érdemes megnézni. Köszönöm. Igen, erről az jutott eszembe, hogy a tavalyi évben, amikor itt voltunk a Pemex-en, akkor pont szóba került a könyvtár és a turizmus élénkítés, és ebben a kulturális turizmusban való részvétel kapcsolata. Erre most külön nem szól kérdés. Van viszont egy másik olyan terület, ami nagyon erős igény a lakosság részéről, és úgy gondolnám, hogy mindegy, hogy milyen lélekszámú településen is, ez a digitalizáció. Nagyon szeretnének, ezt tapasztaljuk, mindent online és elektronikusan és digitálisan megkapni, ahelyett, hogy a könyvtárba jönnének be a fizikai dokumentumokért. Ezt ti hogy látjátok? A ti életetekben megjelenik-e a digitalizáció? És ha igen, hogyan, és van-e erre igény a településeken? Ugye kétféle digitalizációról beszélnék, az egyik az, ami úgy a munkánk, hogy a helytörténeti dokumentumoknak a megőrzése. Több mint 20 000 fotót mi már, amit hagyatékból kaptunk, azt digitalizáltunk, az adatbázisunkban még nem található meg, mert hát annak a feltöltése is rengeteg idő, és folyamatosan kapunk ilyen hagyatékokat. A másik az, ami ugye az olvasók részéről érkezik. Ma még mi azt tapasztaljuk, hogy azért, hogy a családi fotókat megőrizzen digitálisan, nálunk még kismértékben jelentkezik. Inkább az, amit az elektronikus ügyintézés kapcsán kell neki intézni, akár az önéletrajz, akár az saját okmányok, a diplomamunkák, tehát hogy inkább még ezek jelentkeznek ezen a kis helyen. Mi ezeknek eleget igyekszünk tenni, és ugyanúgy, ahogyan mondták a kolléganők is, nincs máshol lehetőség, a fénymásolástól kezdve, ugyanígy a dokumentumok digitalizálásig nincsen. Azt persze otthon mindenki meg tudja csinálni, és meg is teszik szerintem sokan, hogy telefonnal készítenek róla fotókat, és elmentik a gépeiken, vagy a felhőben. Tehát ettől függetlenül tény is való, hogy egyre nagyobb számban jelentkezik, de még idő, én azt gondolom, nálunk ott Bükön. Azt gondolom, hogy nálunk ugye rengeteg a városban van ilyen szolgáltatás, ahol fénymásolni, nyomtatni és egyéb kifejezetten erre épülő szolgáltatás. Elvétve van, megjelenik, de azt gondolom, hogy ez már sokkal kevésbé, mint mondjuk egy korábbi időszakban. A helytörténeti gyűjteménynél, ahogy említette kolléganő, mi is ugyanúgy végezzük a digitalizálást, és erre fölként a közösségi szolgálatos diákaink a segítségünk ebben a témakörben. Még esetleg azt tudnám itt megjegyezni, hogy a kollégák áldozatos munkájának segítségével most már nagyon is jól tudják használni a Szinkla integrált könyvtári rendszernek a keresőmodulját az olvasóink, és teljesen jól kezelik, hogy ők itt látták, és szabad volt, és tudja, hogy melyik részlegben keresse a könyvet, úgyhogy ezek a területek, ahol nekünk ez igazából számottevő lehet. Csak hasonlót tudnánk, azt gondolom, is elmondani, hogy gyakorlatilag igen, megjelenik természetesen a mi életünkben is, és munkánkban is. Gyakorlatilag nyilván a legfontosabb
ugye a lakosok részéről való segítségnyújtás, ami már nemhogy csak elvárás, hanem ez már annyira szájról szájra terjed nálunk, hogy akkor már tudják, hogy mi biztos megoldjuk, és mi is tudunk segíteni, és hát nyilván nem is küldjük el az embereket, hiszen főleg a nagyon sok idősről van szó, tudjuk, hogy nem tudnak hova menni, nem tudnak kit megkérni, segíteni, és hát természetesen mi ketten itt vagyunk, és megoldjuk ezeket a feladatokat. Hogy mennyire természetesen ilyen szempontból a kapcsolattartásban is használják, tehát nagyon sokszor csak ránk írnak, ha valamire szükségük van. Mi nálunk például az ODR használat az nagyon-nagyon aktív, tehát most az elmúlt években gyakorlatilag mondjuk csak Csongrád megyéről beszélve, a Somogyi Könyvtártól mi szoktuk mindig a legtöbb könyvet is kikérni, tehát hogy például ez a dolog is nagyon jól működik, ez a szolgáltatást is nagyon jól használják a lakosok. És hát bármi ügyes, bajos dolgokkal, akár vasárnap valamikor éjfélkor nézzük, hogy írnak ránk, hogy miben segítsünk, vagy mit kérnek és mit keresnek, tehát gyakorlatilag ilyen szempontból tehát magát nagyon jól használják, így van, ezeket a szolgáltatásokat. Mi meg nyitottak vagyunk, úgyhogy ha éjjel 2-kor írnak, akkor mi akkor is várjuk őket szeretettel. Erre szoktuk mondani, hogy nekünk 2 könyvtárunk van. Köszönöm szépen a választ. A közösségépítésről nagyon-nagyon sokat meséltetek már, hogy milyen konkrét szolgáltatásaitok vannak, milyen kapcsolataitok, hogy hogyan tudtok találkozási pontként működni, hogyan sikerül megszólítani a megfelelő korosztályokat. Vannak-e olyan varázslatos módszereitek, hogy a fiatalabbakat, az idősebbeket mivel lehet? És említetted, Gerda, hogy nálatok nagyon szerencsés a település, amiért nincsenek demográfiai problémák. Nem tudom, hogy a többiek is erről tudnak-e beszámolni szerencsés módon, de ezek a létező demográfiai problémák hogyan csapódnak le nálatok? Például a fiatalok elvándorlása jellemző-e, és ez hogyan látszódik a ti életetekben? Hát természetesen ez egy óriási probléma nálunk is, hiszen általános iskoláig nagyon jól tudjuk őket mozgatni. Ahogy középiskolások lesznek, és például a gyerekek nyilván elvonulnak, más iskolába mennek, azért nyilván reméljük, hogy használják ott is a könyvtárat. Tehát mindig biztatjuk őket, sőt, hát mindig vannak olyan könyvtári óráink, és kifejezetten 8-osoknak, hogy megtanítjuk nekik, hogy hogyan kell eligazodni, hogyan kell más könyvtárakat is használni, reméljük, hogy használják. Nyilván ilyen esetekben megjelenik, hogy csak akkor jönnek, hogy ha valami olyan dokumentumra, könyvre van szükség, ami az iskolába kötelező, tehát nyilván leginkább akkor találkozunk velük. Mindig vannak természetesen néhány gyerkőc, aki szeret olvasni, és jön is későbbiekben is, hát őket nagyon imádjuk természetesen. A közösségeinkben gyakorlatilag ugye azt is elmondhatjuk, nálunk is van nőklub, tehát ahol az idősek összejönnek, nagyon szeretnek összejönni nálunk, és hát ők azok, akik ugye gyakorlatilag ugye kevesebbet érintkeznek egymással, és nagyon-nagyon szeretnek pont azért jönni, mert itt társaságban vannak. Itt is előfordulnak természetesen különböző előadások, amit ők maguk szerveznek nálunk, vagy amit mi szervezünk nekik, illetve hát a másik meg az anyukák, akik azért ők is elég elszigetelten tudnak élni, és hát nálunk is van Babamama klub, ahol eljönnek, és tudnak együtt találkozni, beszélgetni. A gyerekek is ismerkednek ugye a könyvekkel már elég korán, ami azt gondolom, hogy hát sőt, nem lehet elég korán kezdeni, sohasem. Még szeretnél? Illetve amit még ennyit még elmondanék, hogy ami nagyon-nagyon fontos, a reklámunk. Tehát mi a könyvtárosok, valljuk be, nem nagyon szeretjük magunkat tolni a médiában, nem nagyon szeretünk szerepelni, de ez a dolog már elengedhetetlen. Nálunk a kolléganő az, aki elmehetne egy PR szakembernek is, hiszen nagyon-nagyon klassz Facebook oldalunk van, amit ha megnéznek, nagyon sok kvízünk van, sőt, mint ahogy említették is, minden egyes programról, minden egyes foglalkozásról töltünk fel anyagokat, fotókat, hogy igenis lássák, hogy mit csinálunk, hiszen nagyon csúnya dolog, de nekünk mindig bizonyítanunk kell, hogy mit teszünk
mert azt gondolják nagyon sokan, hogy ugye a könyvtáros mit csinál, bent olvasgat, és neki nincsen más dolga. És ez a sztereotípia nagyon sokszor még megmarad, mert néha még mi is ezt szoktuk megkapni. Hát nagyon jó lenne néha egy kicsit olvasgatni a könyvtárban, de mindig a következő foglalkozásra készülünk, hiszen mi nem vagyunk ugyan pedagógusok, de gyakorlatilag már elvárják tőlünk, hogy csatlakozzunk a tananyaghoz, sőt, pár igénylik is nálunk, ami mondjuk nagyon jó, mert nyilván mi szoktattuk rá őket, de gyakorlatilag nagyon-nagyon nagy szükség van erre, és tényleg a különböző felületeken való megjelenés. Nálunk gyakorlatilag minden apró kis lépésünkről tájékoztatjuk a lakosságot, nagyon szeretik is, de erről szerintem a kolléganő tudna egy pár mondatot mondani. Én tényleg csak ajánlom a figyelmükbe, mert nagyon-nagyon színes, és nap mint nap vannak újabb feltöltések. Rengeteg kvízünk van a gyerekeknek, felnőtteknek. Az a nagyon nagy szerencsénk, hogy az önkormányzat támogat egy kis jutalmazásban is, mert azért mindig jobban szeretnek részt venni ezeken a játékokon, hogyha azért egy kis jutalom is kapcsolódik hozzá, úgyhogy ezeket mi bátran használjuk, és tényleg nagyon-nagyon ajánlom mindenki számára, hogy minden mozzanatot, minden egyes lépést fotózzanak be, a kolléganő az már lesifotós, tehát tényleg nincs olyan momentum, amit ne örökítenénk meg, és bocsánat, de toljuk magunkat, mert muszáj, hogy lássák, hogy mit csinálunk a hétköznapokban. Többféle gondolat jutott nekem is az eszemben. Hát az egyik az, hogy én azt gondolom, hogy kis helyen a legfontosabb a személyes kapcsolat. Tehát, hogy mindenképpen azt tapasztaljuk rendezvényen, hogyha személyesen hívunk meg embereket, küldjük ki a meghívókat, akár online, akár Facebookon juttatjuk el, vagy akár e-mailt írunk, vagy akár bedobjuk a postaládába azt a meghívót, amit úgyis elkészítünk és felteszünk a közösségi hálóra, akkor azok az emberek nagyon fontosnak fogják azt érezni, hogy ők oda eljöjjenek, mert őket személyesen meghívták. Nagyon jó példa rá, hogy most lesz pénteken egy teljesen új kezdeményezésünk a gyerekek között, ez is az NKA-s pályázatból kiindulva, Robi bácsi nyomoz címmel, ő egy nagyon ismert rendőr nyomozó ott Bükön, és erre építettünk egy ilyen szabaduló szobás, de magában az intézményen zajló játékot. És azokat a szülőket, ahol meghívtuk már személyesen a nyári táborozó gyerekeket, nem kellett fél nap megteltünk, kész. Le kellett mondani a programot, mert többet nem bír el. Viszont ez azt jelenti, hogy mi ezt tovább fogjuk vinni. És nem csak a gyerekek körébe fogjuk tovább vinni, hanem hozzuk családilag majd a szülőket, mert láttuk, hogy nekik is őrült, ötletes és élményes. Tehát nagyon fontos a személyes kapcsolat. Amit teszünk, amit mondtam, a közösségi háló, egy volt kollégámnak volt egy ilyen nagyon egyszerű mondata, ha kimaradsz, lemaradsz. Tehát nincs mese, ott kell lenni, és tolni kell. És ott is nagyon fontos tényleg a személyes kapcsolat, de nem szabad a honlapokat sem elfelejteni. Hiába kevésbé nézik, de én azt gondolom, azt ugyanúgy, ha már ott vannak, ha már a katalógusunkat használják, akkor jöjjön szembe velük a hír is. A demográfiai változás, igen, nagyon jellemző, én azt gondolom nálunk Bükön is, hogy mivel csak szakiskola működik, és jobbára vidéki gyerekek járnak oda, bükiek is, de kis létszámmal a gyerekek nagy része 8. osztály után elkerül máshova, szakiskolába, szakközépiskolába, jó esetben tovább mennek egyetemre, főiskolára. Azért azt látjuk és tapasztaljuk, és azt gondolom a reményünk is, hogy majd aztán fiatalként, szülőként nem csak a nyugati határ másik oldalára mennek dolgozni, hanem haza is térnek Bükre, mert én továbbra is azt gondolom, hogy azért egy jó kvalitású városról beszélünk, településről beszélünk, és szülőként az óvodát keresztül, az iskolán keresztül hívjuk és várjuk oda személyes kapcsolat. Én továbbra is ezt tudom hangoztatni. És az idős korosztály szintén nem. Vagy még egy utolsó példa, mert tényleg nem akarom én se a szót szaporítani, hogy az Arzenis Levendula könyvklubban, igen, van 8-os diákunk, és ő lehet, hogy nem büki gyerek, de nem Bükre jár iskolába, de megértük azt, hogy elhozta a másik település iskolásait, mert úgy megfertőztek Kollár Bettivel őket, hogy kisfilmet készítettek az írónőnek, és utána pedig eljöttek hozzánk az író-olvasó találkozóra. Tehát, hogy ezek ilyen kis helyeken, ilyen apró nüanszok, én ezeket kell megtalálni, én azt gondolom.
Igen, ahogy elmondtam, nekünk valójában azzal a részével, hogy nincsenek fiatalok a városban, nincsen problémánk, hiszen nagyon-nagyon sokat fejlődött. 2001-ben kapta meg a városi címet Gyömrő, és 2021-ben ünnepeltük a 20 éves, most vagyunk a 25 éves évfordulónál, de azért a 20 évest említem, mert addigra megduplázódott a lakosságszám. Itt, és ez is egyébként egy probléma. Tehát az, hogy ez a város élhető maradjon, az nagyon nehéz. Nagyon nehéz és egy megoldandó probléma, de valóban olyan problémánk nincsen, hogy ne lennének fiatalok, és az az igazság, hogy nagyon igyekszünk a középiskolás korosztályt is megszólítani, és mivel egy alapítványi iskoláról van szó, amelynek a könyvtári ellátását azt mi biztosítjuk, ezért nagyon aktív a kapcsolat a közösségi szolgálat révén. Nagyon sok rendezvényeinken részt vesznek, legfőképp őket szoktuk ez ügyben megkeresni, mert ha olyan a feladat, hogy mondjuk pakolni kell, akkor markos regényeket kapunk. Ha viszont egy kézműves foglalkozásnál kell segítkezni, akkor nagyon ügyes diákokat, akiknek ez egyáltalán nem probléma, és így tudnak kapcsolódni. Illetve a Teleki nap kapcsán és sportnapon az iskola egész ellátogatott hozzánk az elmúlt évben, mert hogy ilyen állomásokat szerveztek, a könyvtár is az egyik állomás volt, és ott örömmel és tényleg jó hangulatban oldották meg akár a telekiek családfájához kapcsolódó feladatot, vagy volt egy idővonal, ahol el lehetett helyezni a magyar történelmet, a világtörténelmet és a teleki családhoz kapcsolódó történelmi gondolatokat, és van még egy gyógypedagógiai iskola is egyébként, őket azért szeretném most kifejezetten megemlíteni. A teleki kastélyban működnek, ezért teleki napra hozzájuk is kimentünk, de hogy mennyire kölcsönösen működik ez a dolog. Ők pedig a születés hetén ez a földterület, ahova ültettünk, az egy elég kemény földterület volt, és van egy kertészeti iskola, és ők ezt szívjóságból tényleg előkészítették számunkra, úgyhogy azt gondolom, hogy tényleg sikerül minden egyes korosztályt megszólítani, és nem csak megszólítani, hanem tényleg ahol tudunk, ott mi segítünk és vagyunk jelen, és ahova hívnak, ott mi vagyunk jelen, ahol pedig nekünk van szükségünk segítségre, akkor készségesen megjelennek. Egy apró gondolat jutott még eszembe, hogy én azt gondolom, hogy ha tényleg jó közösségi programot szervezünk és csinálunk, akkor az vissza fogja hívni az embereket. Lásd, nem beszéltünk róla, bár biztos, hogy csináltok ti is, nálunk a nyári táboroztatás. Most már szinte titkoljuk januárban még, hogy táborunk lesz, mert azt szeretnék, de tényleg azt szeretnék a településen, és most nem elkapat velem a ló, hogy egész nyáron táboroztassunk. Ez az egyik. Tehát én ebben biztos vagyok, hogy tehát kell egy olyan programot, olyanokat, ami vonzza aztán vissza újra az embereket az intézménybe. Igen, és akkor még erre hadd csatlakozzak rá, hogy amikor említettem lehet, hogy nem említettem, az óvodákkal való együttműködés, meg az iskolákkal, hogy ők rendszeresen hirdetnek rajzpályázatokat. És ezek a rajzpályázatoknak a kiállítása és díjátadója nálunk történik. És ilyenkor rengeteg olyan leendő felhasználó, vagy potenciális felhasználó jelenik meg a könyvtárban, akik utána ott ragadhatnak, mert az az igazság, hogy itt elhangzik a díjátadó, megkapják a gyerekeket a díjat, de nem szaladnak haza, hanem leülnek, beszélgetnek, társasoznak, keresgélnek és bóklásznak a polcok között. Ennél már csak az több, hogyha ezeket a pályázatokat mi írjuk és mi csináljuk. Így van. Köszönöm szépen. A sok lakosságnak szóló program mellett hogyan van időtök a szakmai fejlődésre? Ez lenne a következő kérdéscsomag. Milyen lehetőségetek van erre? El tudtok-e jutni képzésekre, szakmai napokra? Tudjátok-e követni a szakirodalmat? Hogyan szereztek inspirációt, ötleteket, ismereteket? Akkor azzal kezdeném, hogy köszönöm, hogy itt lehetek. Tehát én az időnkből, hogy ott vagyunk a munkahelyen, akkor az a legfontosabb, hogy a napi teendőt, meg amik előttünk állnak, azokat toljuk, nyomjuk, mert nagyon sok van. Viszont igen, el kell menni ezekre az alkalmakra, el kell menni a vándorgyűlésre, mire sajnos a tábor miatt az idén nem fogunk tudni elmenni, pedig évek óta ott vagyunk. Borzasztó jó, hogyha részt tudunk venni olyan pályázatba, és akkor hadd mondjam, az én könyvtáram pályázat, mert azt mai napig táplálkozunk belőle,
hogy a robotika úgy került be hozzánk, hogy azon a pályázaton mi részt vettünk, a mi könyvtárunk, és utána elindultunk a Nemzeti Tehetségkutatóba, és feldolgoztuk a Rumininek az első 3 fejezetét robotokkal és kisfilmet, és elküldtük magának az írónak, aki csak maga is nézett. Tehát, hogy igen, ezeken részt kell venni, mert hihetetlen, hogy mennyit tudunk töltekezni ezekből a pillanatokból. Vagy el kell menni a Magyar Könyvtáros Egyesületnek akár a közgyűlésére, vagy el kell menni a helyi programjaira, vagy ha hirdet a megyei könyvtárunk képzést, akkor igen, ott kell lenni, amennyire ezt tehetjük, mert sokkal többet tudunk ezekből a beszélgetésekből, hihetetlen sok ötletet, meg tapasztalatot szerzünk, de mellette igen, online marad idő a szakirodalom olvasására. Hasonlókat tudok elmondani én is, azt gondolom, hogy igenis kell időt szánni, és kell időt szakítani arra, hogy legyen inspiráció, legyen motiváció, maradjunk motiváltak, beszélgessünk, hallgassuk meg egymást, gyűjtsük az ötleteket, és adjon nekünk energiát a mindennapokhoz. Mi most teljes létszámmal tudunk itt részt venni, és nagyon köszönjük, hogy itt lehetünk. Nagyon nagy örömmel jöttünk. A tanfolyamokat illetőleg pedig a Könyvtári Intézetnek vagyunk nagyon hálásak, hiszen rengeteg szakmai tanfolyamot hirdetnek, melyből én azt gondolom, hogy évente legalább egyen mindenképpen egy kollega, hiszen 4-en vagyunk, és hogyha onnan már valaki hiányzik, akkor már sakkozni kell azzal, hogy hogyan oldjuk meg a nyitvatartást egy olyan intézményben, ami azért szerencsére eléggé látogatott, átlagosan 74 fő jelenik meg naponta, 3000 könyvet kölcsönzünk egy hónapban, tehát hogy nagyon nagy a látogatottság, és ezt örömmel mondom, de meg kell oldani az ilyen helyzeteket, és ezeken mindenképpen részt kell venni, és szakítani kell rá időt. Hasonlót tudunk mi is elmondani, nyilván tudunk online is tájékozódni, de ami nekünk nagyon-nagyon nagy segítség, amit a Somogyi Könyvtár nyújt nekünk, úgyhogy innen is nagy köszönet a szervezőknek, hiszen nagyon sokszor olyan módszertan vagy jó gyakorlatokat mutatnak be, amiket tudunk használni, és nagyon sokat fel is használtunk már könyvtári órákhoz. Tehát az ő segítségük az abszolút elengedhetetlen az ilyen rendezvényeken. Heti 40 órát vagyunk nyitva, mi így nyilván egy-egy ilyen továbbképzésen felváltva szoktunk menni, de nagyon-nagyon-nagyon nagy szükség is van ezekre a szervezésekre. Én olyankor azért azt látom, hogy a megyéből azért jó páran eljönnek, tehát azért próbálnak kapcsolódni, próbálnak tanulni ebből, mert azért valljuk be, hogy mi, mint kis könyvtárosok, azért minden nem tudunk kitalálni, és hát nem is biztos, hogy szükséges ez. Ha jó tapasztalatokat, jó ötleteket kapunk, akkor azért mi nagyon szívesen elsajátítjuk és felhasználjuk a mindennapokban. Ha már a dicséretnél tartunk, akkor azt én is szeretném mindenképpen elmondani, hogy nagyon jó, hogy a megyei könyvtár ilyen szempontból tényleg pártfogója. Mi nyilvános könyvtár vagyunk, és látjuk, mi tapasztaljuk, hogy a KSR könyvtárakat is, de igen, vannak igazgatói értekezleteink, vannak közös tanácskozásaink, vannak közös szakmai napjaink, és ezek az információk eljutnak mindig hozzánk, akár a statisztika változik, vagy bármi, igen, tudjuk az új híreket, és tudjuk az új tudnivalókat. Tehát a megyei könyvtárnak óriási szerepe van abban, hogy mi mindennapjainkat szakmailag jól tudjuk végezni. Igen, igazából ez is lenne a következő kérdés, hogy milyen segítséget kaptok a megyei könyvtáraktól, illetve mire lenne szükségetek még, hogy milyen segítséget kapjatok, akár a megyei könyvtártól vagy mástól, napi működésben, esetleges fejlesztések során. Én még nem beszéltem erről a témáról, pedig nálunk is nagyon fontos, hiszen ezek az online értekezletek folyamatosan vannak a megyében, ami nagyon-nagyon nagy támogatást és magabiztosságot ad, hiszen bármilyen változás történik, arról mi kapunk információt, illetve a módszertanak kérdésekkel is azt gondolom, hogy bármikor igazából tapasztalatból mondom, hogy bármikor lehet a megyei könyvtárhoz fordulni, és egészen biztos, hogy kapunk segítséget. Ami még nekünk nagyon nagy segítség a megyei könyvtár részéről, a rendezvényszervező kollégának a munkája, azok a kiállítások, amelyek elkészülnek, nagyon magas szakmai minőséget képviselve, könnyen kezelhető rollapos kiállítások, amik aztán a megyében utaznak, és teljesen ingyenesen bocsátja
rendelkezésünkre a Vármegyei Könyvtár ezeket a kiállításokat, és ezek pont azt a réteget, pont a felnőtteket, pont a középiskolásokat, felsősöket szólítják meg, és tudjuk velük megszólítani, amire nagyon nagy szükség van, illetve szintén a rendezvényszervező kollégákhoz szoktam fordulni, hogyha elakadásom van, vagy tanácsot szeretnék, vagy egy olyan előadót, mert ugye náluk ugye azért sokkal többen jelennek meg, vannak jelen írók, akikkel van tapasztalat, és ha van kérdésem, melyik korosztályhoz kit javasolnának, hogy biztosan jól sikerüljön a rendezvény, akkor ebben is szoktunk segítséget kapni. Ezt mi is elmondhatjuk, hogy így van, a programszervezésben hatalmas segítséget kapunk, illetve a pályázati lehetőségben is. Nyilván, mint KSR-ként kevés a lehetőségünk, de ha adódik, akkor ők nagyon sokat segítenek benne. Nyilván nincs nekünk olyan szintű tapasztalatunk, ezért tényleg bátran fordulhatunk hozzájuk. Ugye most a kihívással kapcsolatban is, ami az elmúlt évben, tehát tényleg nagyon sokszor úgymond akadtunk el, vagy kértünk tanácsot tőlük, és azért nagyon-nagyon jó dolog, hogy ők itt vannak a háttérben, és hogyha valamiben úgy érezzük, hogy ugye elakadunk, akkor ők azért ott vannak. És hát természetesen a rendezvények szervezésénél meg az elengedhetetlen, hogy ott legyenek, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó dolog, és egy nagyon nagy segítség nekünk. Én egy kulcsszóra reflektálnék, mégpedig a pályázat. Én azt gondolom, hogy jó lenne, hogyha több olyan pályázat is lenne, amelyben arra lenne lehetőségünk, hogy tényleg írókat, közismert írókat el tudjunk a gyerekek közé is vinni, mert biztos, hogy nem fogják elfelejteni a büki gyerekek, akik találkoztak még annó Csukás Istvánnal. Tehát, hogy ilyenre is lehetőségünk legyen, mert a saját költségvetésünk, büdzsénk nem biztos, hogy ezt mindig megengedi. Én most ugye nyilvános könyvtárként beszélek, a KSR könyvtáraknál látjuk, hogy hihetetlen programokkal segítik és támogatják a könyvtárakat, amikre nagyon-nagyon örülök, akár kisebb megjelenésszámú, vagy kevésbé ismert írókkal is, mert igen, ők is, hogy el kell, hogy jöjjenek hozzánk, most már mi is nagyon figyelünk például ezekre, viszont ha tényleg úgy lenne pályázati lehetőség, hogy akár, mert azt gondolom a mai délelőtt is bebizonyította azt, hogy mennyire erős a közösségépítő szerepünk, és hogyha például mert hiába vagyunk hihetetlenül kreatívak, és találunk ki mi is intézményen belüli pályázatokat, és vonzuk a gyerekeket, a felnőtteket, kell az is, hogy egy magasabb szintű kultúrát is eléjük tudjunk tárni. Én ezt látnám fontosnak, hogy legyen ilyen pályázat.